Sok szeretettel köszöntöm a Fehérvár Televízió nézőit, egy újabb résszel jelentkezik Városrészek titkai című műsorunk. A műsor folyamán megismerhettük már két részen keresztül Víziváros történetét, az ott élőket, az épületekről is hallhattunk sok érdekes információt. Aztán két héttel ezelőtt, a Felsővárosba látogattunk már el, ahol ugyancsak épületekről hallhattak nézőink, láthattak képeket is, sőt, mi több gyönyörű népviseleteket mutattunk be, amely a Felsővárosra volt jellemző. Köszönhető ez azoknak a vendégeknek, akik most is itt vannak velünk, így aztán engedjék meg, hogy sok szeretettel köszöntsem elsőként Csüköst Gézán és Üller Erzsébetet, a Felsőváros Jussa, illetve Janka és József titka című művek alkotóját, könyvek alkotóját és Felsőváros igen ismerőjét. Köszönöm szépen, hogy eljöttél. Szeretettel üdvözlöm a nézőket. És itt van állandó szakértőnk, akin keresztül megismerhetjük Székesfehérvár városrészeit és azoknak titkait, Váci Márk, a Magyar Városkutató Intézet munkatársát. Márk, nagyon szépen köszönöm, hogy újra vállaltad ezt a rengeteg munkát. Én is köszönöm, hogy itt lehetek, és köszöntöm én is a nézőket. Felsővárosról beszélgettünk ugye már egy héttel ezelőtt, én azt mondom, hogy egy picit vissza kell tekintenünk az előző műsorra, beszélnünk kell arról, hogy hova határoljuk, tehát mik a határai ennek a városrésznek, és tulajdonképpen egy picit foglaljuk össze, amit eddig elmondtunk róla. Ha a Felsővárosnak a határait kell meghatározni, akkor az északi határ tűnik talán legegyértelműbbnek, hiszen ez maga a városnak a közigazgatási határa. Északon, tehát a Szent Flórián körút környéke, ahonnantól tulajdonképpen már csak ipari területek léteznek, ugye. Aztán a Palotai út, ami ugye magától a Palotavárostól elválasztja. Itt mindig el szoktam mondani, most is felhívom a figyelmet arra, hogy a városrészek határai azért nem annyira fixek és nem annyira egyértelműek. Nem éles határokra kell gondolni. Gondolhatunk például a Szedreskerti lakótelepre, ami akár a Palotaváros, az akár a Felsővároshoz is sorolható, pedig ugye a Palotai útnak a Felsőváros felőli részén terül el, illetve ugye a belvárostól elválasztja a Mátyás király körútnak a nyomvonala, és ez tart ugye egészen a Berényi út és a Szent Flórián körút kereszteződéséig, hiszen ez a Felsővárosnak a másik nagy határa, és akkor tulajdonképpen talán körbe is értünk. Egyetlen egy fontos útvonal van még, amit mindenképpen érdemes kiemelni, hiszen egészen 1945-ig ezt a városrészt két nagy tömbben kezelték, ez pedig a Móri út, ami ugye egy nyugati és egy keleti részre osztotta fel tulajdonképpen ezt a városrészt. Igazából ma már ilyen szempontból ennek nincsen jelentősége. Mindkét könyved a Felsővároshoz köthető, de mindkét könyv egy úrhoz és egy hölgyhöz is köthető egyben. Milyen ötlet alapján születtek ezek a könyvek? Az ötlet már gyerekkoromban megszületett, és nagyon sokáig érett bennem, hogy szeretném a Felsővárosra kapcsolatos mindenféle gyűjtésemet leírni. Az első gondolat, mikor gyerek voltam, a felsővárosiaknak kint volt az Öreghegyen a szőlejük, ugyanis én öreghegyi lány vagyok, és oda a gazdagok kijártak állandóan. Az évi munkákra és főleg a szüretek voltak emlékezetesek. És akkor kijöttek az asszonyok a csézával, gyönyörű ruháikba, daloltak, jó kedvük volt, és annyira mások voltak, mint az általam is addig ismert emberek, hogy mikor eljött az idő, hogy édesapám cséplőgép ellenőr lett a Felsővároson, mi édesanyámmal hoztunk ebédet, és én mindent kikutattam, hogy az asszonyok mit csinálnak, a férfiak mit csinálnak. Kis terfes lány voltam, szeretettel bevittek, megmutatták a szobát, megmutatták a ruháikat, és mikor nyugdíjas lettem, sajnos a könyvtáramat bezárták, akkor az első utam a Felsővárosra vezetett, és 40 családnál voltam élő riporton, de addigra már a levéltárak, múzeumok, könyvtárak, Felsővárossal kapcsolatos anyagait összegyűjtöttem. Nem először hangzik el, hogy különbség van a Felsőváros és a többi városrész között. Mi lehet ennek az oka?
Hát talán az az egyik legfontosabb oka, hogy a felsőváros mindig is egyfajta paraszti környéknek számított. Lehet azt mondani, hogy egyfajta falu volt a városban. Ugye itt voltak a legnagyobb mezőgazdasági területei a városnak, ha most az alsóvárosi résztől eltekintünk. Egyébként az alsóváros is, mint falusias városrész azért lényegesen különbözött a felsővárostól, hiszen a lakosságnak is elég más volt az összetétele. Ugye a felsővárosban nagyon sok volt a német, illetve osztrák származású család, ez a mai családnevekből is egyébként látszik, ugye összefoglaló néven sváboknak szoktuk őket nevezni, az alsóvárosban pedig inkább a magyar paraszti családok voltak többségben, nyilván aztán azért keveredések is voltak, de felsővárosiak mindig is ragaszkodtak ahhoz, hogyha valaki mondjuk nősült, vagy valamelyik lány férjhez ment, akkor lehetőleg felsővárosi párt válasszon magának. A sváb hagyományokat őrizte felsőváros, ennek köszönhető az a sok gyönyörű népviselet, amelyet bemutattunk. A népviseletet meg maga a rendhez való ragaszkodás, és a tisztelet, és a temetkezésnél is látszik az, hogy a felsővárosiak nagyon ragaszkodtak ahhoz, hogy van egy sor német nemzetiségű sírhely, utána magyarok. És a könyvemben, ahogy írtam a nemzetiségekről, nekem egy csodálatos élményem van, nem tudom, hogy elmondhatom-e. Egyetlen egy dicséretet kaptam a német önkormányzattól, egy Gruber József díjat, ugyanis sehol nem volt még könyv, ami megjelent volna, ami foglalkozott a felsővárosba élő németekkel. És nagyon szeretem ezt, és a népviseletükön is visszatükröződik, és keveredtek a magyar népviselettel, de soha nem felejtették el azt, hogy a német szokásokat megőrizzék. Ez vonatkozott az ünnepeikre, vonatkozott a találkozóikra, és főleg a hagyományokban megőrizték a nyelvet. Nagyon sok népdalt, amit ma az iskola, kétnyelvű tanítóiskola szintén őriz. És nagy boldogság azt látni, hogy német viseletben táncolnak a gyerekek, és megjelenítik azt a német hagyományt is, amit sokan letagadtak volna, de el kell ismerni, hogy nagyon sokat tanultak tőle. Utána a magyar viseletek és a magyar szokások összeépültek, és a vegyes házasságokban lassan el is tűntek már ezek a nagy különbségek. A meghatározó épületek közül sokat emeltünk ki az előző részben is, ilyen a felsővárosi plébánia, a Szent Vendel kápolna, de a Szent Sebestyén templomról semmiképpen nem feledkezhetünk meg, és sorolhatnám még a Zicsi-liget környéki épületeket is, de azért volt, ami kimaradt, amire érdemes visszatérni, hiszen még mindig nagyon szép épület és élet van benne, ez pedig a Malom utca 2, a helyőrségi klub épülete. Így van. Ugye a múltkori adásban volt szó a 17-es emlékműről, ami az Zicsi-ligetben található meg, ez az oroszlános emlékmű, 17. Magyar Királyi Honvéd gyalogezred emlékműve, aminek egyébként az építésére nem sokkal a háború lezárulta után már gyűjtést indítottak, sőt 1917-ben, amikor több katona is hazatért a frontról, már elindult egy gondolkodás erről. És ennek a gyalogezrednek volt ez a laktanyája egyébként, tehát eredetileg is katonai funkcióval rendelkezett, és aztán ugye lett belőle tiszti klub, helyőrségi klub, ugye többféle néven is nevezték, és aztán kialakult benne már jóval a rendszerváltás után egy helyőrségtörténeti emlékgyűjtemény, ami ugye ma is megtekinthető az épületben. Folytassuk egy egészen más területtel, ami már inkább a strandról szól, inkább a szórakozásról szól. Mennyire régi Székesfehérvár strandja? Körülbelül egy olyan 80-85 éves, inkább 85-nek lehet mondani. Csitári G. Emil polgármestersége idején vetődött fel először az ötlet, még a kezdeti időszakban, a 30-as évek elején, hogy egy városi strandot lehetne nyitni, hiszen voltak különböző fürdőnek nevezett helyek, ahogy például a Malom csatornánál, a Sörház Malom mellett működött az úgynevezett három krajcáros fürdő,
ami igazából csak egy kis rövid patak szakasz volt, ahol a gyerekek meg a fiatalok ugye fürödtek, de hogy szükség lenne azért mégiscsak egy olyan területre, ahol egyébként a városnak a víz készletét és a víz kincsét is tudják hasznosítani, és így találtak rá erre a területre, ami közvetlenül a Korcsolya pálya mellett helyezkedett el. Tehát egy nagyon jó lehetőséget biztosított, így ezáltal ugye a téli-nyári kikapcsolódásra. És aztán ugye felkértek különböző tervezőket, így került a képbe Schmidt Ferenc, aki egyébként az éttermet, mint olyat tervezte többek között. Ez ma már sajnos nem látható, hiszen ugye lebontásra került. Illetve Molnár Tibor, valamint Mattyó Kaladár, akik az építészeti részét tervezték ennek a strandnak, és itt helyeztek el egyébként néhány Borienő szobrot is, többek között a Huszár születése, vagy Huszár születik című szobrot. Ugye egy kisgyerekről van szó, aki egy magas lábú, hosszú lábú gólya hátán ül, ennek az eredeti, hogy a Borivárban ma is megtekinthető. Tehát ez volt az a terület, ami kiválasztásra került ebben az időben. Ugye egy meglehetősen forgalmas útvonal mentén helyezkedett el, ráadásul akkor még azért nem számított ennyire város közepi területnek. Itt mentek ki a nagyobb földes és kavicsos utak a Szőlőhegy irányába például, illetve hát a vasárnap délutáni korzózásoknak is ez egy kedvelt útvonala volt, tehát mindenképpen jó helyen sikerült elhelyezni. Az már egy ilyen szerencsés véletlen a történetben, hogy aztán az útnak a túloldalán sikerült megtalálni azt a borvízforrást, amire a későbbi csitári kutat építették, szintén ebben az időszakban indultak meg egyébként a kutatófúrások. Eredetileg ugye a geotermikus energiát szerették volna hasznosítani, tehát egy gyógyfürdőt építeni a strand területére, ugyanis meleg vizet, termál vizet kerestek, de aztán egy borvízforrást találtak helyette, és e fölé épült aztán későbbiekben a maga a kút. Amely azóta is nagyon közkedvelt a székesfehérváriak körében. Beszélünk el a Kodolányi Egyetem épületéről is, hiszen szintén egy patinás történelmi jellegű épületről van szó. Hát az imént említett sörházmalom volt itt egykor megtalálható, illetve a Molnár családnak a lakóháza. Tehát ők foglalkoztak ugye a sörárpának az őrlésével többek között. Ez már egy nagyon régi előzményekre visszavezethető épület, hiszen már a középkorban is egy malom volt megtalálható ennek a helyén. És aztán amikor a városi tulajdonba került, akkor kiadták különböző bérlőknek. És a 17.-18. század fordulóján, amikor ugye az első német telepesek megérkeztek, főleg Morva területekről hozták magukkal ugye a sörgyártásnak a kultúráját, akkor még a müncheni tisztasági törvények alapján készültek egyébként a sörök, ugye nagyüzemi sörgyártás nem is létezett még Magyarországon. Meglehetősen jó minőségű sört állítottak itt elő, akkor is, amikor már a gyárak elkezdtek ugye Magyarországon elterjedni, és aztán később átalakult ez az ipar, hiszen elkezdtek már különböző gabonanövényeket is őrölni, tehát azért lisztet is őröltek ezen a környéken. És ha már a malom szóba került, akkor mindenképpen érdemes megemlíteni, hogy nem véletlen a Malom utca elnevezés sem, hiszen számos malom létezett itt a csatornaparton, ezen a környéken, és innen származik az utcának az elnevezése is. A sörgyár, még ha megengedsz egy utalást, abban a szerencsében volt részem néhány évvel ezelőtt, hogy a sörgyár tulajdonosának leszármazottja, Kati néni járt Magyarországon, ugye ő már nem itt él, és tudtam vele beszélgetni, nagy szeretettel beszélt az üzemről, az édesapjáról, őrzi az emlékét azóta, és sőt erőfeszítéseket is azért, hogy minél többet lehessen ebből bemutatni. Na de térjünk rá az épületekre, amelyek jellemzik ugye a Felsővárost. Itt néhány lakóépületről tudunk beszélni, amely a mai napig áll. Ez a Móri út, illetve a Havranek utcában található épületek. Nagyon sokat kellett gondolkodnom azon, hogy egyáltalán milyen épületeket mutassunk itt be. Egyrészt a paraszti, másrészt a polgári építkezés kapcsán. Én abból indultam ki, hogy hát mégiscsak Felsővárosban vagyunk, ugye mindig szoktuk ilyenkor hangsúlyozni, nem csak a felsővárosiak, hanem egyáltalán a fehérváriak. Igen, a Felsőváros az egy ilyen tipikus parasztpolgári környék, és akkor elkezdtem utána nézni, hogy hány ilyen ház létezik még egyáltalán, és hát ezt a négyet sikerült nagy nehezen összeszedni,
hiszen annyira átalakult a környék, akár csak az utóbbi évtizedekben is, hogy egyre kevesebb ilyen házat találunk, főleg azok között, amelyek még egyáltalán bemutatható állapotban is vannak. Nagyon sok az, ami már romos, ugye sok elbontásra került, akár a Móri úton, akár a Havranek utcában. Ugye épülnek folyamatosan a társasházak. Amikor a rádióműsort készítettük, ugye ott volt egy elég nagy szünet, amikor én nem tudtam jönni hozzád, ugye telefonon készültek ezek a beszélgetések, és amikor következő alkalommal jöttem 2,5 hónap után, azt vettem észre, hogy lámlám itt is kinőtt egy társasház. Ott például egy polgári ház volt eredetileg, egy hosszú tornácos. Tehát így tűntek el igazából, illetve alakultak át folyamatosan ezek a polgári környékek mediterrán házas lakóövezetek ki. Jó hírünk van a nézőknek, hiszen Márka mai műsorba csodálatos ősrégi fotókat is hozott, amelyeket meg fogunk majd mutatni, és természetesen beszélünk róla. De engedjék meg, hogy előtte egy kicsit visszatérjünk a könyvekhez, a már említett könyvekhez, hiszen amiben beleolvastam most éppen műsor előtt, ez a Janka és József titka, egy csodálatos levelezést tartalmaz. Ez hogy került elő? Mikor a Felsőváros Jussa című könyvhöz gyűjtöttem anyagot, eljutottam az első óvónéninek a lányához, 1886-tól volt óvodavezető, Kucsora Janka. 42 évig. A lánya is óvónő lett, és már megöregedett. És ővele is szerettem volna beszélgetni az óvodákkal kapcsolatban. És mikor végeztünk a beszélgetéssel, ő elővett egy mintás, Viktória mintás csokis dobozt, és oda borította elém a tartalmát. Először azt hittem, hogy meg akar kínálni. És gyűrődött, fáradt, nagyon érdekes, régies levelek voltak benne, és képes lapok. És egyből nekem szegezte a mondandóját, Erzsike, téged gondoltalak, hogy anyám örökségét légy szíves, örökítsd meg, és a nagy közönség elé juttasd el. Hát számomra borzasztóan meglepő volt, hogy mik vannak ezekben a levelekben, kiderült, hogy szerelmes levelek. Fél évig udvaroltak egymásnak a Kammel József és a Janka néni. Majdnem egymás mellett szomszédházban laktak, de hát a szerelem nem ismer határokat, le is kellett írni, csodálatos leveleket írtak egymásnak, és majdnem minden nap képeslapot küldtek. A képeslapon 4 sorban József mindig a hevesebb szerelmi érzéseit írta le, és nagyon boldog volt a Janka néni. Ő képeslapon nem válaszolt, de levélbe bizony ő is elmondta az érzéseit. Én ezek közül, a levelek közül nagyon nehezen tudtam választani. Volt, amit el se olvastam, csak úgy gyors olvasással. Ha az én gyerekemnek levele jött, láttam, hogy nem az én címemre van, nem kutakodtam még a képes lapon se. És arra gondoltam, hát 7 évig nem nyúltam hozzá ehhez az anyaghoz, meg kell oldani. Azokat a leveleket úgy gondoltam, hogy a magyar irodalom legszebb szerelmes verseiből fogom kiegészíteni, illetve helyettük azokat fogom a könyvbe betenni, és itt születtek meg a levelek az első udvarló pillanattól a házasságkötésig, és a képeslapokat is olyan kronológiai sorrendbe raktam be, hogy érződjön a mindig hevesebb szerelem, és nagyon-nagyon örülök neki, hogy láthatják akár idősebbek, akár fiatalabbak, hogy a szerelem kifejezése milyen csodálatos lehet. Nem csak egy e-mail, hogy gyere, és egy válasz, hogy ja, hanem le lehetett írni nagyon szép magyar szavakkal azt az érzést, ami ma is bennünk van. Tehát ezt a könyvet mindenkinek ajánlottam, úgy írtam le, hogy gyerek, fiatal, öreg, vagy aki még előtte van a szerelemnek, vagy aki már folyamatosan érzi, vagy aki csak emlékezik rá, megtalálja magának azt az érzést. A másik könyv, Felsőváros Jussa, köthető ugyancsak Janka és Józsefhez? Igen, köthető, mert ők közéleti emberek voltak. József a Szent Sebestyén templom karnagya volt, és
Janka néni pedig amellett, hogy vezető óvónő volt, vezette a földműves lánykört, színdarabokat tanított be a lányoknak, főzött tanfolyamokat tartott, kezébe tartotta azt, hogy a felsővárosi lányok, asszonyok igenis haladjanak a korral, és ő megpróbálta őket tanítani erre. És pár szóval a felsővárosi USA-ba is emlékezem erre a tevékenységükre. Térjünk vissza a felsőváros csodálatos képeire a régmúltból. Honnan sikerült összegyűjtened azokat a fotókat, amiket majd meg is mutatunk a nézőknek? Hát ezeket most az intézetünknek az archív fotógyűjteményéből hoztam. Volt annak idején, már nagyon régen egy felhívásunk több mint 5 évvel ezelőtt, amikor archív fotók gyűjtésére buzdítottuk a lakosságot, és hát kaptunk azért szép számmal. Hál' Istennek meglehetősen jó minőségűeket is. Igyekeztem olyanokat válogatni, amik azért tévében is kinéznek valahogy. A műsor előző részében a Királykút mai látványát megmutattuk. Akkor ugye videóbejátszásban erre volt lehetőség, most viszont egy fotót hoztál erről az épületről, sőt nem is egyet, hiszen ugye akkor kiderült, hogy kovács műhelyként is működött. Nos, akkor miközben a nézők megnézik ezeket a fotókat, azért mondjunk róla még pár szót, tehát a Királykútról. 3 fotót hoztam, ugye az első fotón a századfordulós állapota látszik, tehát az előző századfordulón, hogy is nézhetett ki. Ez eredetileg múzeumi gyűjteményből származó fotó egyébként, meglehetősen értékes korát tekintve is, és hát azt az állapotot tekintve is, amit ábrázol, hiszen a szomszédos házak is még látszanak. Nemrégiben egyébként ott is lebontottak egy hasonló földszintes házat, amikről eddig beszéltem, úgyhogy ennek még azért az eredeti állapota látszik rajta. A következő fotó az már ugye a Kovács műhely időszakát ábrázolja. 1888-ban jött létre Balogh-féle Kovács műhely, és nem sokkal később költözött be egyébként ennek az épületnek a földszintjére. Ha jól emlékszem, akkor 1918-as felirattal is készült egy fotó. Ez már ugye a háborúnak a lezárását követő időszak. És ez már színes. Ez már egy kicsit színesebb volt. Aztán hoztam még egyet, ez egy 1972-es, ez a harmadik fotó. Ugye Székesfehérvár alapítását 972-re Géza nagyfejedelem idejére teszik a történészek, és ezért ugye 1972-ben ünnepelte a város fennállásának ezredik évfordulóját, és ebben az ezredik évfordulós kiadványban jelent meg ez a fotó. Tehát mondom még egyszer, 1972-ben erről az épületről, hát azért az elmúlt 75 évben is, illetve 45 évben is meglehetősen sokat változott nyilván. Azért jó erről beszélni, mert manapság olyan furcsának tűnik, hogy ott a panelok között a lakótelep szélén úgy önmagában áll egy viszonylag ahhoz képest magas épület. Tehát a lapterületét nézve nem széles, de mégis magas épület, az ember nem is tudja, hogy miért és hogy került oda. De hát tulajdonképpen ő egy egységet alkotott, tehát azért ott körülötte ugyanilyen házak voltak. Igen. Ugye ezeket a házakat a 60-as, 70-es évek fordulóján bontották el, és aztán 1974 volt az az év, amikorra a mai Királykút lakónegyed elkészült. Ugye, ha jól emlékszem, ez volt a november 24-e lakótelep valamikor. Így van. Nálam idősebbek, meg felkészültebbek jobban tudják. Én ezeket a lakótelep neveket is mindig egyébként keverem, pedig elég jellegzetes elnevezéseik vannak. Korábban itt egyébként földszintes hosszú házak voltak legtöbbnyire megtalálhatók. Egy-két példája még azért a Forgó utca környékén például megmaradt, és vannak olyan érdekes látványok, amikor az ember mondjuk a Forgó utcán sétál, látja a kis földszintes ház mellett a Királykútnak a kimagasló épületét, és a Királykútnak az épületét látja a panelházaknak a tövében, ugye a Mikszáth Kálmán utcában. Tehát ez egy annyira érdekes látvány, amit mondjuk legközelebb talán a Palotavárosban lehet ugye visszaidézni. Reméljük, hogy a Királykút épülete még sokáig emlék marad, és működhet tovább. A felsővárosban található a város egyik legszebb templomja, a Szent Sebestyén templom. Nagyon sokat beszéltünk róla az előző műsorban. Most azért térünk vissza rá, mert erről is hoztál régi fotót. Igen, kifejezetten egy olyan fotót hoztam, ami a Nepomuki Szent János szobrot ábrázolja, hiszen erről a múltkor alkalommal nem beszéltem.
Ráadásul ez a fotó is egy kordokumentum jellegű alkotás, hiszen 1705-ben, amikor a Rákóczi-féle kuruc csapatokat itt úri városparancsnok kiverte a városból, állítottak hálaadásként egy Nepomuki Szent János szobrot. Ugye Morva területről származik a szentnek a tisztelete, hiszen ugye cseh püspök volt, királyi gyóntató. Aki ismeri a szentnek az életrajzát, tudja, hogy miről is van szó pontosan. Eredetileg ez a budai kapun kívül állt egyébként, a Várárki csatorna partján, hiszen ugye vizes helyeken, vizek közelében szokták ezeket a Nepomuki Szent János szobrokat felállítani. És aztán 1805-ben, tehát 100 évvel később, amikor már a Szent Sebestyén templom állt, akkor került át a templom előtti területre, és van ennek egy felirata, amiben egyébként a kiemelt évszámokat, hogyha összeadjuk, akkor ugye megkapjuk a szobor állításának az évszámát, 1705-öt. Na ezt aztán hazafiúi lelkesedésből a reformkorban természetesen levakolták, tehát a 19. században ez levakolt állapotban volt megtekinthető, és aztán a 60-as években, amikor a templommal együtt restaurálták a szobrot, akkor került elő az eredeti felirat, ezen a fotón ugye levakolt állapotában látható ez a szobor. Van egy olyan fotó is, amelyen a templom igen szomorú állapotában látható, egy nagyon csúnya sérülés után. Hát a második világháborús bombázások kapcsán mindig a Vasútvidéket szoktuk emlegetni, de talán ez a fotó is emlékeztet arra, hogy bizony a Felsőváros is az 1944-45 fordulóján folytatott bombázások következtében meglehetősen nagy sérüléseket szenvedett. Ahogy a 18. században a náttetős házak között nagyon könnyen terjedhetett a tűzvész, úgy tulajdonképpen ezek a gyújtóbombák a 20. század közepén is elérték ezt a környéket, és hát bizony egy hatalmas nagy terület le is égett ebben az időszakban. Kedves nézőink, ha kíváncsiak rá, hogy is nézett ki régen, és ezeken a régi fotókon az Icsiliget, akkor maradjanak velünk, mert hamarosan ezeket is megmutatjuk. De annyi minden van Felsővárossal kapcsolatban, amiről beszélni érdemes, hogy most egy kicsit a fotók közötti válogatással megállunk. Egy pár lakost a városból, a Felsővárosból, a városrészből azért érdemes megemlíteni ismertebb lakósokat. Hát nagyon sokat fel tudnék sorolni, de úgy érzem, hogy akiknél voltam ezelőtt 25 évvel, megérdemlik azt, hogy már sokan nincsenek köztünk, hogy legalább a nevüket említsem. Rába Közi Panni néni. Ő hát, miről volt ismeretes? Mindjárt el is sírom magamat. Ő az igazi népviseletnek, az igazi felsővárosi hagyományoknak az őrzője. A legjobb összekötő kapocs volt, és nagyon szerették őt a templomba, az énekkarba. Egy igazi közéletű ember, de nem akarok leragadni a Panni néninél, pedig őt nagyon-nagyon szerettem. A Botosné Boris néni 92 éves volt akkor, mikor gyűjtöttem a könyvet. Még annyi idősen is kerékpározott, és ővele olyan dolgokról lehetett beszélni, amiről ma sokszor egy nővel nem lehet beszélni. A legintimebb dolgokat elmesélte, hogy mi történt az asszonyokkal és a lányokkal. És az volt az első gondolat, amikor találkoztunk, hogy végre egy ember, aki eljön ide közénk, és megkérdezi, hogy hogyan éltek a felsővárosiak. Nagyon boldog voltam, és ő végig ajánlotta nekem, hogy kiket látogassak meg. Ezen belül voltam a Fister Jani bácsinál, voltam az Almásiéknál, hozzáteszem, nem válogattam, hogy kik a szegények és kik a kulákok. Ugyanis először arra gondoltak, hogy ez a könyv majd arról fog szólni, hogy milyen gazdagság volt Felsővároson. Nem, én általában is a középutat szerettem volna megjeleníteni, nem a szélsőségeket. És ahogy találkoztam, félek is a név felsorolástól, megmondom őszintén, mert biztos, hogy kihagynék valakit. És én ezt a három embert említettem meg, ugyanis
tőlük nagyon sokat tanultam. És ők voltak azok, akikkel leellenőriztettem azokat, amiket én hallottam, és leírtam. Ugyanis, hogyha valamit három ember mondott már, arra gondoltam, hogy ez biztos, hogy úgy történhetett, úgy volt igaz. És hogyha a tőkéket muszáj megemlítenem, akármennyire is nem akarom, a tőkéknél a Jani bácsi meg az Annus néni, akiknek az elődeik országgyűlési képviselők voltak, olyan mélységesen tárták föl a felsőváros nehézségeit, problémáit, mindent, ami történt a háború előtt, a háború alatt, hogyan őrizték meg a viseleteket, hogyan őrizték meg a méltóságukat, és valahogyan ez beleivódott abba a nemzetségbe. És azok az akkor élők olyan büszkén viselték ezeket a megaláztatásokat. És ezt olyan jó volt érezni, hogy vannak emberek még, akik hitet tudnak adni a másiknak. Tehát több nevet nem akarok felsorolni. Majd Márk, mert biztos vagyok benne, hogy vannak olyan nevezetes lakók a felsővárosból, akiket te is szeretnél kiemelni. Az lesz a jó, hogy... Hát, ha már így szóba került, és akkor Erzsikét kiegészíteném, mert beszélgettünk, ahogy jöttünk idefelé. Bár nekem is megvan ez a kötetés, rendszeresen lapozgatom, mert ugye nekem is vannak felsővárosi elődeim, őseim. Hát, ami nekem nagyon érdekes volt, és én nem számoltam össze, de ugye Erzsike utána járt, hogy 8 Botos József élt például ebben a városrészben. Hát ugye Botos Józsefet amúgy is érdemes kiemelni ma köztünk élőt, hiszen ugye a táncháznak egyik nagyon fontos alapítója, és ugye az Alba Régia táncegyüttesnek egyik fontos tartó oszlopa, hogyha lehet őt így nevezni. Ugye Havranek Józsefről beszéltem a múltkori alkalommal, ha nevesebb személyeket is kell ugye említeni, illetve a Hübner családról, szintén az építész dinasztiáról, akiknek ugye megtalálható volt az Icsi-ligetben a házuk. Talán egy nagyon fontos személynek a neve nem hangzott el, Habsburg Erzsébet Amália főhercegnő, akinek a lakása szintén az Icsi-ligetben volt megtalálható, és erről rengeteg korabeli képeslap is készült egyébként. Az egy jellegzetes, zárt erkélyes ház, hogyha valaki az Icsi-ligetben sétál, akkor szerintem meg fogja ismerni. És ugye Iblu Miklósnak az egyik feltételezett szülőháza is a róla elnevezett utcában volt megtalálható. Ugye azért mondom, hogy egyik feltételezett, talán a múltkori alkalommal is említettem, mert ugye a történészek egy része úgy véli, hogy egy kis földszintes házról van szó ebben az utcában, másik része pedig azt tartja, hogy valahol a zeneiskola, mai zeneiskola környékén volt megtalálható ez a szülőház. A mai napig nem teljesen tisztázott. A következő adásban majd a Palotaváros kapcsán Csutinéből lesz a vendégünk, ő Iblővel foglalkozott, úgyhogy ha esetleg szeretnénk tőle pontos információt, lehet, hogy ő majd meg tudja ezt mondani. Örömmel várjuk őt is tehát. Említettétek mindketten, hogy ugye a parasztságért elsősorban a felsővároson, de azért most már kiderült, hogy azért voltak igen jó módúak is a városban, tehát éltek, akik igen gazdagnak mondható családok voltak, hiszen beszéltünk róluk most is. Menjünk vissza a képekhez. Még van időnk a műsorban, és nem szeretném, ha egy-egy régi kép kimaradna, hiszen azért ilyeneket ritkán látnak a nézők, úgyhogy ahogy ígértük, akkor folytatjuk. Az Icsi-ligetről volt szó. Márk, akkor mutassuk be azt a képet, amelyet az Icsi-ligetről hoztál. Az Icsi-ligetről szintén több képet hoztam. Talán látjuk azt is, hogy hogyan változott magának a ligetnek a képe a kezdeti időszaktól, akár napjainkig. Hát ugye különböző parkosítási időszakok voltak, ez talán látható fotókon is. Ugye az egyik legjellegzetesebb alkotás, ami itt megtalálható volt, az úgynevezett Szent Háromság emlék, ugye a Havranek kőfaragó műhelynek az alkotása, ami aztán ugye a mai Szent Sebestyén térre került át, a templom elé. De ugye a zenepavilon is itt megtalálható jellegzetes építményként, és ugye az már előbb említett polgárházak szintén ezt a teret díszítik. Beszéltünk ugye a múltkori alkalommal a mai cégbíróság épületéről is, ami ugye eredetileg bérpalotának épült, ez is látható az egyik képeslapon,
illetve olyan képeslapok is fennmaradtak, amelyek például a Liget felől ábrázolják az akkori Nemzeti Banknak az épületét, a 37-es Nemzeti Bank épületet Hübner Tibor tervei alapján, illetve a mellette épült, vele szomszédos országos takarékpénztár bérházat, illetve Magyar Nemzeti Bank és országos takarékpénztár közös bérházat, ami ugye eredetileg is már lapos tetővel épült. És van még egy jellegzetes fotó, viszonylag kevés ilyen fotó készült a 30-as években, ami a belváros felé mutatja meg az Icsi-ligetnek azt a felét. Ugye itt már kicsit változott a látvány. Vannak olyan jellegzetes belvárosi épületek, amelyeket mondjuk a fák pont kitakarnak, ilyen például a színháznak az épülete, de például Bori Jenőnek a kővázái közül az egyik látszik, ami szintén egyébként az Icsi-ligetnek egy ékítménye, bár ma már nem abban az eredeti állapotában szemlélhető meg, de mivel Bori Jenő már korábban is szóba került a Liget kapcsán, így érdemes felhívni a figyelmet arra, hogy ezek a kővázák szintén az ő alkotásai. Látható az is, hogy lényegesen kevesebb fa volt még annak idején, inkább parkosított volt a terület. Így van, hát azért akkor is próbáltak már arra törekedni, hogy ez egy ligetes terület legyen, viszont ez egy pihenőparknak készült alapvetően, ahonnan ugye nagyon fontos volt az is, hogy mondjuk be lehessen látni a belváros felé, és rá lehessen látni egyáltalán a környékre. Tehát nem volt mondjuk annyira erdősült, hogyha lehet ezt a kifejezést használni. Egy képet ugrottunk át az Icsi-liget környékén, ez pedig a téli gazdasági iskola épülete. Ez melyik épület manapság, és mi működött benne valójában? Ez a mai Arany János iskolának az épülete, ami ugye 1928-ban épült, ugye legutóbbi adásban szintén volt róla szó. Az építészeti jegyeit, hogyha figyelembe vesszük, akkor ugye egy sokkal korábbi időszakra, akár 100 évvel korábbra is tehetnénk. Ez valamennyire tudatos volt egyébként, hogy ezen a klasszikus környéken egy olyan épületet húzzanak fel, ami nagyjából illeszkedik ennek a környéknek az arculatába. Ehhez képest mondjuk a Rákóczi iskola, hogyha megnézzük, hogy ugye az aranyiskola és az egykori törvényház között terül el, hát meglehetősen kilóg ebből a sorból, de ez is egy tudatos törekvés volt egyébként. Tehát ez a téli gazdasági iskola ugye azért épült, hogy itt a mezőgazdasági ismereteket, különböző tanfolyamok, illetve beiskolázás révén tudják biztosítani nem csak a gyerekeknek, de a gazdanövendékeknek, illetve azoknak is, akik gazdatiszti pályára készültek. És ennek az iskolának voltak különböző tankertjei, ezek a Csutora temető környékén terültek el, illetve a mai harmadik Béla király tér környékén is volt egy-két kisebb. Természetesen közvetlenül az iskola szomszédságában is. Strandról beszéltünk már, de hoztál a strandról is régi képet, amelyben láthatjuk, hogy milyen élet volt. Eszméletlen forgalom van, nekem azt tűnt fel ezt a képet látva, hogy bizony szerethették már akkor a strandolást a székesfehérváriak. Igen, rendkívül népszerű volt. Tehát amikor a természetes vízforrások mellett ugye megjelent a kiépített strand, akkor rendkívül sokan látogatták. Nem véletlen, hogy épült hozzá ugye egy étterem is, illetve volt már akkor is egy úszoda része, de hát ez még ugye jóval korábbi, mint a mai úszoda épület, amit ugye Csitári GMI-ről neveztek el ráadásul. Tehát rendkívül látogatott volt, rendkívül kedvelt volt, és hát ugye a délutáni sétáknak egy fontos programja volt az, hogy kilátogattak a strandra, ha nem is úszni, meg lubickolni, de akár csak napozni, beszélgetni, egyáltalán társasági életet élni a fehérváriak. Erzsike, milyen szokások köthetők a strandhoz? Foglalkoztál a stranddal? Hát én annyit foglalkoztam bele, hogy még úszóversenyeket is rendeztek, ami Magyarországon akkor nagy szó volt. De én szeretnék visszatérni egy pillanat erejéig a Felsővárosi Művelődési Házra, ami 1903-ban épült, és mikor a Janka néniről beszéltünk, végeredményben azokat a színdarabokat, amiket ők elkészítettek, megrendezett, előadták, azt ott adták elő, és ott gyűjtötték a pénzt azokra az épületekre, amiket most Márk elég részletesen felsorolt. Ugyanis még a színházunkhoz is a gazdák adományából nagyon sok összeggel járultak hozzá.
és általában minden középülethez, iskolákhoz, óvodákhoz a gazdák gyűjtései alapján kerültek anyagi forráshoz. És bántaná lelkiismeretemet, hogyha kihagynám a nevek közül a drága szeretett Kálmán Péter bácsimat, aki az egyik legvallásosabb embere volt Felsővárosnak, és a vallás szót még egy pillanatra szeretném, mivel az előbb a templomból beszéltetek. A templom előtti téren van még egy Szent Anna obeliszk képpel, amit általában Molnár család szokott felújítani, és most az újjáépítés során szintén felújították, és nekem egy nagyon kedvenc helyem, mert nem csak az, hogy a gyűjtés pillanataira emlékeztet, hanem az, hogy egy család így viszi generációról generációra ennek a szobornak, illetve obelisznek a gondozását. És hogyha én arra gondolok, hogy milyen bucsújárók voltak a felsővárosiak, és ezeket a gyönyörű épületeket felhasználták arra, hogy a bucsújárásaik során megismert embereket elhívták ide a városrészbe, és bemutatták ezeket a házakat, ezeket a csodálatos. Mondjuk úgy, hogy a gazdag kulákoknak voltak a magasabb házaik, de a szegényebbek is örültek, hogyha legalább a ház végéhez egy szobát fel tudtak húzni. És ma már, ahogy mondja már, hogy nem lehet találni felsővárosi épületet. Ez fájó pontja is, azt hiszem, a városrészünknek, és annak viszont nagyon örülök, mivel a Stranddal fejezte be a márka mondandóját. És még nem is végeztünk a Stranddal, még oda vissza fogunk azért érni. Azért mondom, hogy mivel őt szakítottam meg, az akkoriban a lányok nem annyira vetköztek neki a fürdésnek, ez nem titok. Ők akkor lájbiba és bugyogóba fürödtek, már akinek volt mersze, mert otthon ugye a Dézsába melegedett a víz az udvaron, és ők ott végezték el a élményfürdőt, hogy így nevezzem. Úgyhogy ennyit szerettem volna a Strandhoz hozzáfűzni, egy kicsit fölvettem. Fogunk még egy kicsit a kultúráról is beszélni, természetesen visszatérünk, de a Strandot be kell fejeznünk, hiszen hoztál képet a régi étteremről is, amiről szintén beszéltünk, és azért azok a boltívek még mindig látszanak belőle szerencsére. Igen, ugye ez volt az egyik jellegzetes építménye a Strandnak, illetve a bejárati rész, ami ma is megtekinthető. Az éttermet Schmidt Ferenc tervezte, és hát ugye fehérvári lakosként azért ő is természetesen a családjával rendszeresen kilátogatott ide, saját munkáját ugye meg tudta szemlélni több alkalommal is, amikor erre jártak, és nagyon büszke is volt egyébként erre a tervére, és úgy gondolom, hogy mi is fehérváriként büszkék lehetünk, és büszkék lehetünk Molnár Tiborra is, aki szintén fehérvári lakosként és egykori városi főépítészként vett részt ennek a strandfürdőnek a tervezésében. Ráadásul ők ugye egy korona a Várkörúton még szomszédok is voltak, hiszen a villáik ugye egymás mellett helyezkedtek el. Akár a vízivárosról, akár a felsővárosról van szó, étteremről még igazából nem tudtunk beszélni most először. Van-e feljegyzés, hogy ki működtette, ki üzemeltette? Hát ugye én egy hirdetést találtam annak idején az egyik fehérvári turisztikai kiadványban, a 30-as években, illetve már a 20-as években is, ugye nagy divatja volt annak, hogy a különböző kiadványokat telerakták hirdetésekkel, hiszen ezeknek a hirdetéseknek a bevételéből lehetett ugye finanszírozni például a nyomdaköltségeket, illetve a terjesztést, és egy Tőke József nevű vállalkozó volt az, aki üzemeltette egyébként az egész Strandot, beleértve a fürdőt, a versenyuszodát, hiszen ugye Szent István városi strand és versenyuszoda néven működött a 30-as években, illetve az éttermet is. Na most Tőke József építési vállalkozó egyébként eredetileg kőműves volt. És hát ugye a 20-as, 30-as évek fordulóján, illetve a 30-as évek elején ugye olyan jelentős nagy beruházásokra került sor, amiből bizony azért nem csak a tervezőknek, de a kivitelezőknek is meglehetősen sok megrendelésük származott, ezért ő ugye ebbe a városi tulajdonba egyfajta résztulajdonosként be tudott szállni, és innentől kezdve
nem bérlőként, hanem résztulajdonosként üzemeltette ezt a területet. Tehát amikor az 1931-32-es ünnepi címtár megjelent Székesfehérvár és Fejér megye vonatkozásában, bár maga a strand még nem létezett, már akkor is őt tulajdonosként nevezték meg. Ha már étterem jött szóba, ugye beszéltünk róla, hogy a Felsővárosban elsősorban svábok éltek. Ez a konyhára is jellemző volt? Annyira nem volt a magyar konyha ízlett általában az ideérkezőknek, de ha éttermekről beszélünk, szinte majdnem minden utca sarkon volt egy kocsma, ahol lehetett enni is, általában pörköltet, vagy pedig főzött kolbászt, vagy sütött sertéshúst. És ezek a kocsmák annyira vonzották a lakosságot, hogy egy találkozó hely volt. Némelyik kocsmában kuglipálya működött, és ugye a kuglizóknak a cipője óráról általában leszokott menni a bőr, és ugye az asszonyok mindjárt tudták, hogy már megint kuglizni voltál. Úgyhogy inkább kocsmák voltak jellemzőek. Viszont a városba beérkező, Móri útról beérkező kereskedőknek beszálló vendéglők voltak végig, ahol a lovaikat pihentethették, és éjszakai szállást kaptak, és teljes ellátást, úgyhogy ez a vendéglők sora volt a felsővárosi Móri úton. Hogy ennyit tudok mondani a vendéglőkről, csak ha belemerülnék, akkor... Talán egyet lehetne még kiemelni, ha már vendéglőkről volt szó, szóval tényleg nem volt sok a felsővárosban, tehát a belvárosra sokkal inkább jellemző volt, meg mondjuk a Szőlőhegy környékére, ahol ugye kijártak a nyaralókba. Az Aranysas fogadó volt egy ilyen építmény, ahol most a bérház van, illetve a banki épület, ott volt valamikor megtalálható ez az Aranysasnak nevezett fogadó, abban az időszakban, amikor egyébként a belvárosi Fekete Sas is a fénykorát élte, és egyébként nekem nagyon nagy rádöbbenés volt az, amikor a fehérvári vendéglátás kapcsán olvastam egy összefoglaló tanulmányt, hogy rengeteg állatról elnevezett étterem és vendéglő volt egyébként megtalálható a városban, tehát a Fekete Sas mellett, mondom még egyszer, az Aranysas, mint olyan is létezett. Ért valaki a Felsővárosban, akit annyira megszerettek Székesfehérváron, hogy azóta is egy szobor hőrzi emlékét. Igaz, ez a szobor már a belvárosban található, nagyon szeretjük őt, köszönünk neki, megfogjuk az órát, és bizony-bizony azért azt sem tudja mindenki, hogy Kati néni bizony a Felsővárosból sétált át a piacra a fertálykocsival. Mit tudunk Kati néniről? Kati néni egy emblematikus figurája a Felsővárosnak. Ő kacsa és liba tenyésztéssel foglalkozott nagyban. Ami azt jelentette, hogy neki dolgoztak a hozzátartozói is, és elmondok egy titkot, hogy ő hogyan sütötte a kacsát. Ugye a sok kacsából összegyűrt a kacsazsír, és ő csak besózta a kacsát, és másnap kacsazsírba párolt a puhára. Ez volt a titka az ő sültjének. És egy nagyon érdekeset még elárulok, Sárkány Kati néni volt a neve, ez volt a beceneve, mint ahogy minden gazdának volt beceneve, ugyanis a sok osztoticsut, tótot, almásit arról különböztették meg, hogy becenevet kaptak, és ő a Sárkány Kati néni nevet kapta. Hát ezt nem akarom magyarázni, hogy mit jelent, de az utódok elmondása szerint találó volt a beszélve. Pedig a szobron olyan bájosan mosolyog, Kocsis Balázsnak köszönet ezért. Igen, nagyon aranyos, Kocsis Balázsnak a lánya állta a modellt, Mariska néni. Hasonlóan kedves, de ő neki nem a beceneve, nem jellemző rá. Lassan-lassan el kell köszönnünk a Felsővárostól, ehhez tökéletesen alkalmas az a látkép, amit szintén a múltból hoztál el nekünk. A látképen mi látható, milyen oldalról Felsőváros? Hát ha Felsővárost kezdenénk, akkor azt mondanám, hogy a Felsővárosba bevezető egyik utca, de akkor mondjuk azt, hogy a Felsővárosból kivezető egyik utat látjuk, hiszen elhagyjuk akkor most. Ez a Havranek József utca, illetve a Rozgonyi Piroska utcának a kereszteződése.
A sarki épület, ami látható a kereszteződésben, az ma már nem áll, ott annak a helyén található meg az úgynevezett ügyvédház, ugye ez a nagy toronyház, amin a város címert is látja, aki mondjuk busszal vagy autóval jön mondjuk Zámoly felől a városba. Mellette található söröző kocsma helyén egykor egy földvár volt megtalálható, illetve egy erődítés, aminek ugye a nyomait Siklósi Gyula feltárta ennek a sörözőnek a pincéjében, egyébként korábban is kocsmaként működött, és hát ugye a Havranek József utca elnevezés is ugye kötődik Felsővároshoz, hiszen ugye a város egyik emblematikus polgármesterét, aki korábban ugye városparancsnok volt, az önkéntes, majd a professzionális tűzoltóságnak a megszervezője, 30 éven keresztül töltötte be ezt a városvezetői posztot, és ugye Felsőváros szülöttje volt, az Icsiréget kapcsán ugye említettük a múltkor, hogy ott egy emléktáblája is megtalálható, és az egykori Öreg utca, ami ugye a Felsővárosnak a legrégebbi utcája volt, kapta az ő nevét aztán. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm Sükösd Gézáné, Schuller Erzsébetnek és Váci Márknak természetesen. Ezzel elköszöntünk a Felsővárostól, de mint már említettük is a műsorban, két hét múlva a Palotaváros lesz a főszerepben. Higgyék el, a Palotaváros sem mindig panelokból állt, nagyon szép történelme van, és nagyon szép múltja van, amelyet felidézünk majd. Tartsanak akkor is velünk, viszontlátásra!